Szevasztok srácok, én Gergő vagyok. Szereztök, én Lóri vagyok. És máma, mit csinálunk? Farmingozni fogunk. Há! No, mivel kezd mindenki egy farmot? Egy traktorkával. Én szerintem amúgy egy kicsi traktort veszek, tudod, azt a tipikus, az enyémet a Landinit. Jó, Nem veszek én, olyan nagy, John Deere fajtát. én még eldöntöm valami nagyobb is kellene. Azért ma megfogod, szépen 112 lóerő, kész kalapányi, az erőhiány nincsen. Én szerintem Meg- kezdek egy nagyobb bacska darabbal. Én nem. Én még csikébe, még minibe. Ez hány lóerős a tiéd? 112. Ja, jó, az enyém 110. Nem találom az S betűt. Jó, megvan. Itt is lenne az én szép traktorkám. Oké. Búj. Jaj, megbújultad. Megértem. A komoly traktor. Nézd meg a hátán a rendszámtáblát. Koncsakka. Konc sakka. Hát igen, konc sapka. No. Induljunk meg. Nézzük egyszer egy földet, gyere. Jó. Elég nagy a térkép, öcsém. Arra nézzem meg, hogy... Mi ez a 81-es? Ez csak egy farm. Igen. Hova gondoltad? Az 55-ös a bal alsó sarokba. Az kicsit... Az nem is ötös. olyan rossz. Amúgy megveszem. Jó, vegyecs. Kész Jó. kalapányi. És még hogyha kell, akkor még az 56-ost is, vagy megbírjuk. Gyere egyszer nézzük meg, hogy milyen. Jó, mielőtt vennénk bármit is. Mi ez a dom? Tántóval itt. Azért kicsit megakadna. Most akkor kíváncsi hogy a miénk milyen lesz. Mi az a nagy fehérség? Szerintem be van permetezve. Permet, az igen. Jó dombon lakunk, öcsi. Amúgy igen. Lesz itt szöktetés elég. Nem bírja a traktorom. Az anyém igen. Kellett neked nagy traktor. Jaj. Hey. Én, Bocs. én arra gondoltam, hogy menjünk arra felé. Gyere. De hogy, mi van én békáltelve? Én szerintem visszalámelyek a főútra. Én is. Hogy megyünk? Kis traktoroddal úgy jössz, hogy Ha, vásáld be a kanyart. hogy be van kártéve a hájunk. Na indulj Oda csiptem a kicsi szarodót. Kicsi szarulj meg. Most. Várjál. Nem kell itt, mehetünk tovább. Mi ez a ring és bírba? Lehet, hogy van már farmház, meg ilyesmik. Aha, azt nézem, hogy kaptunk egy istálót. Milyen ista? Ez egy istáló. Ez egy ista. Kaptunk egy ista. Akkor jó. Hallod? Még biciklies van ide támasztva. Azt mondom, hogy előre vegyük meg a cuccokat, amivel fogunk. Hát mi kell ide? Burgonya technológia, egy utánfutó, egy jó nagy darab szállítót. Én veszem azt ott, addig vedd a... Várjál, ne vedd meg még. Ezt a sárgát vesszük. 60 000. Mike sargat. Hogy ilyen... Van az a 24 000-es, arra van egy ilyen szélesítés, ugyanoda jutsz ki mindezzel. Szóval, Na jó, búj, én megvettem egyet. Sénes, Én már megvettem egyet. Jó. Sénes. Vegy Szerintem egy most... Potato Technology-t, és én még veszek egy trailert. Majd elősúlyt is kell vegyünk. Addig vegyünk, ameddig odaérünk. 2 ilyen... Veszem, hányast vegyek? 2-3. 2,3 tonna. 180 000 annyi mindent kaptunk, hogy... 180... Kajak. Mi az a szöktető? Éles kanyar, mi? Szerpentines kanyarok mind Eurotruckba. Kiúzta. Kári. Én nem tudom hol vagyok. Én megkaptam.
Szerbusz. Szerbusz. Itt kanyarodj jobbra. Jó, neked falnak. Jaj, még el kell vigyük a kombányt. Az valahogy fel tud állni, vajon? Azt szerintem eppa. Felállítom. Nézd meg, felállítom. Elviszem valahogy. Felállítod, Gergő? Fel. Most azt nézem, hogy hol vannak az ellensúlyok. Megvannak. Nekem fog kelleni. Én is felrakom amúgy most már. Gergő! Arra tét belül van. Vacsak! Mocsuk! Ne kérdezz, hogy az enyém hogy kanyarodik. Már én se tudom. Valahogy onnan le kéne taszítsam amúgy. Azt a mindenit, hogy driftelek. Na nézzétek a profizmust. Én nem tudom már. Kell. Szerintem Lóri csatold le. Nem tudom, hogy... Hogy fog Az amúgy lehet, hogy sikerülni. ez 10. Igen, már oda ment van az enyém. Gergő! Jövök! Hű, milyen erő van ebben a hely. A kicsikébe? Aha, domboldalon felfelé 1,8 tonna elől, hátul több, úgy megy kifelé a domboldalon, hogy még ilyet nem láttam. Lóri! Igen. Fél óráit akarok egy oszlop miatt, mert nem tudom nem tudok kijönni konkrétan. Nekem fél kilométer per óra van, melyen a traktoron fel a domboldalon. Na jó, most már másfél. Lóri, vegyél egy jobb traktort. Mindjárt. Megjöttem. Mekkora. Cső, téthez képest mekkora? Méretes. Kösz, hogy megnéztétek. Következőben találkozunk. Szerusztok! Sziasztok.